Slide left, tightens 2, tightens half long, 30, 4 right, 40. Sziasztok! Megérkeztünk egy újabb Rolling Panda Club Championshiphez a WRC-ben, ahogy mondjuk ugye egy Eszti által indított versenysorozat. Az előző skandináv Championshipbe 8. helyet sikerült elérnem a 11-ből, 12-ből, nem tudom, és hát ez így azt jelenti, hogy 2 pontot még azért elcsíptem. És akkor most jön a következő, mert ugye az lezárult, ez pedig a Finn Rally, és az első pálya, az pedig a... nem tudom mi a neve. Mi az első pálya neve? Mondjad meg nekem. Belépünk most szépen a versenybe. Akkor nem a pálya nevét tudjátok meg. Autó. Az S1600-as kategóriából lehet választani, ez itt egy Citroen Saxo Super 1600, egy C2 Super 1600, egy Ford Puma, egy Peugeot 206 és egy Renault Clio-ról van szó. Hát apró különbségek vannak, de hát mivel egy kategória, így súlyban vannak eltérések, hogy 950 és 1000 kg között mozognak, lóerőbe pedig 225 és 210 és 210 között. Én kipróbáltam a Saxót, a C2-t és a Ford Pumát a gyakorlásba, mivel úgy néztem, hogy a Saxo és a C2 azok a time trialba elég előszerepelnek, úgyhogy nekem a Saxo jött be így érzésre, azzal sikerült mennem eddig egy 5 perc 58-at, de az ugye nappal volt, mert a time trialnál nem engedte beállítani azt, hogy éjszaka legyen, úgyhogy ez most így érdekes lesz, hogy éjszaka mit sikerül mennem. Az első köridőm amúgy a Ford Pumával egy 7 perc 11 volt, de hát borulásokkal, pályaelhagyásokkal, meg minden. Hát most meglátjuk, mentem körülbelül egy olyan 5 kört, meglátjuk az mire volt elég begyakorolni, és akkor nekem eddig a Saxo Super jött be eddig a legjobban, úgyhogy őt választalak, téged választalak. Na. És akkor kezdődjék a verseny. Van shakedown, igen. Honkanen a pálya neve. Hát nem is tudom, menjek shakedown, érod valamit? Megyünk egy shakedown. Óvatosra. Milyen így éjszaka. Start 60, 5 right, good luck. 5, 4, 3, 2, 1, go 60. 5 right short, 150. Mivel kapcsolok lámpát, haver? Jaj. Igen. Edit device. Caution jump. Sudden 6 right to slide left, 30, 1 right. 1 left short and 6 left. To 4 right, short of the crest, 30, 5 left of the crest, 50. 6 left. To 4 right short and small jump, 70. Small crest, 90. Small jump, 40. Slide left, tightens 2, tightens half long, 30. 4 right, 40. Crest. Finish. Jó, az most igazából tökéletes, de legalább rájöttem, hogy kell lámpát kapcsolni. Haha. Na. Oké. Vehicle setup.
Jó, nem kell semmit javítani. Műk. Vigyünk-e pótkereket? Szerintem nem kell. Könnyebbek leszünk. Gravál Supersoft. Oké. Aztán most gyerünk éles. Na! Most jön az izgi része. Start 60, 5 right, good luck. Hát igen, azért többet ér a lámpa. 5, 4, 3, 2, 1, go 60. 5 right short, 150. Caution, jump, sudden 6 right to slide left, 30, 1 right. 1 left short and 6 left. To 4 right, short of the crest, 30, 5 left of the crest, 50, 6 left. To 4 right short and small jump, 70. Small crest, 90. Small jump, 40, slide left, tightens 2, tightens half long, 30, 4 right, 40. Crest, late 2 left, 100. 4 left short, and 4 right, to 4 right short, 60. 4 right, 50. Caution, 4 right, sharp of the crest, and slight right, 100. Crest, and big crest, into bump, 180. Left of the crest, into sudden 5 right, and 5 left, short of the crest, into crest, 90. Slight left, long. To left of a crest, 40, caution, right of a crest, sudden 2 left, half long, past junction, 60. Slight right, and slight left, to crest, 50, small jump, 60. 5 right of the crest, open 6, long, 120. 4 left, 90. 3 right of the crest, keep in, 50. Slight left of the crest. And slight right, brake, and 3 left short, 30. Crest, 80. 4 right short of a crest, 60. Small jump, 30. 3 left, tightens, and slight right, 100. Long crest, and 5 left of the crest, 60. 6 right sharp, 100. Brake, 6 right to the crest, and 4 left, 40. 2 right short, and 6 left, long, 100. 4 left short, narrows, into 5 right, and bump. And 4 right, sharp of the crest, into 5 left. And jump, 40. 5 right of the crest, 40. 5 right, 30. 4 left of the crest, half long, 30. 3 right sharp, 30. 3 left, sharp of the crest, 40. 6 right, 60. 6 left of the crest, opens very long. To jump, 70. Unseen, 4 right short, to slight left, and only 6 right. And 6 left of the jump, 50. 6 left of the crest, 40. Right of a jump, 40. Crest, 30. Right of a crest, into bump. And 5 left. And 3 right short, 90. 6 left, into 6 right. And slight left of the crest, 30 bumps.
and jump 30. Small jump and 5 left to jump 50, crest 70. Jump into sort of 5 right 60. 5 left tightens 70. Early 6 left of the crest 80. Late 5 right of the crest. Caution tightens 4 half long 30. Slight left. Tightens 4 40. 5 right 60. Turn 1 left around side and slight right 80. Left of the crest to 5 right sharp. To slight left, brake 40. Early 1 right 90. Late 3 left 40. 3 right to the crest 30. Late 2 left half long 40. 3 right half long 50. 4 left tightens 40. 5 right short 70. 6 left slowing and only 6 right of a bump into right of a jump 80. 1 left short of a bridge and turn square right short and 6 right of the crest long over finish to stop. Okay, that's a 5 minute 57.8. Hallod? Éjszaka megdöntöttem a rekordidőmet úgy, hogy éjszaka van. Szóval... Na, király! Rekordidő, éjszaka. Úgy, hogy nappal mentem a rekordidőt. Királyság. Úgyhogy ez is megvan. Első verseny letudva. A többire még rá kell gyakorolni. Úgyhogy... ja. Köszönöm, hogy megnéztétek. Aztán majd jön a következő. Amikor arra is egy kicsit rágyakorlok, és meglátjuk, hogy lesz. Ja, szavaztok!